Sziasztok! Az utóbbi időben több ismerősömnek is nézegettem bringát a Marketplace-en, és sajnos arra kellett rádöbbennem, hogy a hazai használt kerékpáros piac az eléggé lesújtó állapotban van. Ezen felbuzdulva szeretném ebben a videóban néhány általános hibára felhívni a figyelmet, aminek elkerülésével talán sikeresebb lehet a hirdetésetek. Csapjunk is bele! Ebben a videóban most nem lesz semmilyen grafikus, egyéb bevágott tartalom, nem vágtam be semmilyen elrettentő példát, nem célom, hogy bárkit is lejárassak ezzel. A nézőim nagy részének valószínűleg ezek az információk evidenciának tekinthetőek, de ha mégis van olyan a környezetetekben, akik ilyen vagy ehhez hasonló hibáktól hemzsegő hirdetést adnak fel, nyugodtan küldjétek neki tovább ezt a videót, hát ha segít. Első hiba, hogy koszosan hirdeted meg a bringát. Nos, ez nem csak a bicikliről, hanem rólad is nagyon sokat elárul. Ki venne bringát egy olyan embertől, aki annyira igénytelen, hogy még a féltvörzött bringáját sem mossa le. Egy vödör víz, egy szivacs és 20 perc ráfordításával klasszisokat lehet javítani egy bringának a megjelenésén, és ne ez a 20 perc válasszon már el attól, hogy téged, illetve az általad hirdetett biciklit miképp ítélik meg. Második, amikor üzemképtelen, igénytelen vackokat hirdettek. Ha már el akarsz adni valamit, legalább tartsd olyan állapotban, hogyha kipróbálásra kerül a sor, legalább egy kör tudjon menni vele a szerencsétlen. Tucatjával találni olyan hirdetéseket, ahol a villafordítva van berakva, leeresztett gumival van hirdetve a bicikli, és hemzseg mindenféle műszaki hibától első ránézésre a bringa. Ha nem értesz hozzá, vidd el egy szervizbe, dobjál rá egy pár ezer forintot, és hidd el, hogy elkerülhető vele egy csomó kellemetlenség. Ha hibája van a bringának, úgyis ki fog derülni, vagy előbb, vagy utóbb. Harmadik, és egyben a leggyakrabban előforduló hiba, hogy nagyon gáz fényképekkel hirdetitek a bringát. Elsődlegesen próbáld meg úgy megkomponálni a képet, hogy a hirdetési platformnak megfelelő legyen a képkivágás. Ne felejtsd el, hogy bringát jellemzően a hajtás oldalról illik fotózni, és utána érdemes csak az apró részletekre rámenni, és hogyha feltöltesz 10 képet a bicikliről, ami nagyon jó, de abból a 10 képből ne a hajtókarról vagy a dzsuvás lánckeréksorról legyen feltéve az elsődleges fotó, hanem egy olyan képet válasz, aminek komplett bicikli látható. Negyedik hiba, semmit mondó cím és leírás. Ha el akarsz adni valamit, ne az legyen a címe, hogy eladó mountain bike bicikli, hanem pontosan írd le a márkát, a típust, az évjáratot, sőt a méretet is. Ezek az információk nagyon kritikusak abból a szempontból is, hogy a Facebooknak a keresőmotorja ez alapján fog rátalálni a hirdetésre, ha valaki valamilyen konkrét márkát vagy típust keres. Ha ez megvan, a leírásban részletesen ki lehet fejteni, hogy milyen extrákkal rendelkezik a bringa a gyári specifikációhoz képest. Arra azonban érdemes figyelni, hogyha egy bringás csoportban hirdetsz, akkor a hirdetésnek az első 4-5 sora fog látszani, tehát érdemes a fontosabb információkat az első 4-5 sorban megfogalmazni. Az ötödik és egyben az utolsó a listámon, amin szintén nagyon sok minden múlik, az az árazás. Árazás szempontjából nagyon fontos, és ezt nagyon sokan elfelejtik, hogy elsődlegesen legyen ára annak a terméknek, amit kitesztek. Nagyon sokan odaírják, hogy írjál privit az árért, meg 1, 2, 3, 4 forint, meg $4000, meg nem tudom én mi. Ezzel a potenciális érdeklődőknek úgy gondolom, hogy több mint a felét kiszórtad a kalapból, mert nagyon sokan marhára nem fognak rád írni, hogy ugyan mennyiért óhajtod eladni azt a portékát. Gondoljatok bele, hogy a boltba is a legnagyobb számmal annak van kiírva az ára, amit legjobban el szeretnének adni. Ez nem véletlen. A megfelelő ár kialakításával kapcsolatosan pedig azt javaslom, hogy végezzetek némi piackutatást. Tehát most tegyük fel, árulsz egy Cube New Road bringát, amiből mondjuk Dunát lehet rekeszteni, rákeresel a Marketplace-en, hasonló bringából biztos, hogy van fent 10. A 10 fent lévő bringa alapján már jó eséllyel be lehet lőni az árat, hogy mennyiért fog elmenni a bringa. És sajnos el kell, hogy keserítselek, mert a lőtéri döglött kutyát nem érdekli,
hogy te mennyiért vásároltad a biciklit. Ezért érdemes úgy belülni az árat, hogy azt meg is vegyék. És amit a árazás tekintetében végképp leszoktam dobni a láncot, és szekunder szégyenérzetem lesz, amikor az ember odaírja a leírásból, csak ma. Miért? Mi lesz, ha csak ma nem veszem meg? Holnap fejebe emeled az árat? Akkor a piaci szereplő vagy mi? Ezeket a hirdetéseket én előszeretettel poénból el szoktam menteni, és hát van amelyik ilyen 3-4 hetet vagy 2 hónapot is fenn van, ugyanezzel a szöveggel, hogy csak ma. Tehát azoktól kérdezném, akik így hirdetnek, hogy ez valamikor bevált. Nos, én leggyakrabban ezekkel a hibákkal szoktam szembesülni a Facebook hirdetéseken. Ha te találkoztál egyéb hibával, ami kimaradt ebből a felsorolásból, akkor azt írd meg a kommentmezőbe. Remélem ez a videó azért segít majd 1-2 embernek, és ennek segítségével sikerül elkerülni ezeket a hibákat, és sikeresebben tudjátok eladni a bringátokat a marketplace-en. Úgyhogy ez a videó most ennyi lett volna, köszönöm, hogy megnéztétek. Ha tetszett, vagy találtatok benne valami hasznosat, akkor nyomjatok egy lájkot, ha pedig még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!